Sziasztok! A múltkori videónk nem foglalkozott azzal, hogy bemutassam jó magam, ott a tevékenységünk egy szeletét mutattam meg. A nevem Kádár Krisztián, a cégünk pedig a Cooling Hungary Kft. Épületgépészeti karbantartásokkal, kivitelezésekkel foglalkozó cég vagyunk, A-tól Z-ig lehet azt mondani, hogy foglalkozunk épületgépészeti technológiákkal. Ide bele tartozik az épületvillamosság, illetve hát vezérlés technológiai szinten mindenképpen bele kell, hogy kóstoljunk magába a gyenge áramba is. Ugye meglehetősen nagy történet az épületgépészet. Mindenhez hozzá tudunk szagolni, hűtés, fűtés, meleg víz, hideg víz, csatornázás, légtechnika, légkondicionálás. De ami a szívünkhöz leginkább közel áll, az mindenképpen a gázos technológiák, légtechnika, légkezelés, és hát a nagy légkondicionálók, amik lehetnek akár vizes, akár kalorikus körrel ellátott berendezések. Ezeknek a karbantartása és a kivitelezése az, ami a cégünknél a fő csapás irány. Erre is alakultunk, az iparban szocializálódtam, én jó magam, és hát a kollégáinkkal is ez irányba mentünk el annak idején. Ami mindenképpen kedvencünk, az ez a fajta telepítés, amit itt csinálunk a mostani munkaterületünkön. Amit láttatok az előző videóban, ez egy meglehetősen nagy falat, abból a szempontból mindenképpen, hogy ezek a berendezések már mind vezérlés technológiailag, mind pedig egyéb szinteken a nagyon magas kategóriát képviselik, és ez egy szép történet. Szeretjük a kihívásokat, ezeket a dolgokat bár nehézségek árán, de azért meg lehet oldani, főleg úgy, hogyha egy ilyen munkaterületünk van, ahol minden is már az utunkban van, olyan készültségi fokkal rendelkezik az adott csarnok. Mind a lakossági, mind pedig az ipari épületgépészetben otthon vagyunk. Ahogy mondtam is, az ipari épületgépészet, ami leginkább előtérbe került a cégünk megalapításánál. Ebben segítségünkre van néhány kollégánk, illetve hát a cégtársam, dr. Varga Balázs. És azon vagyunk, hogy mind a lakosságnak, mind pedig az iparnak olyan hűtés, fűtés és technológiai hűtés és fűtés kivitelezéseket, karbantartásokat tudjunk adni szolgáltatásként, illetve berendezésekben, amik előre mutatnak, költséghatékonyan használhatók, és nem csak hogy a mai kor követelményeinek felelnek meg, hanem meglátásom szerint előremutatók is. A többiről pedig majd később. Kádár Krisztián voltam, a Cooling Hungary Kft-től. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, és azt is megköszönöm, hogyha bekövetsz bennünket. Sziasztok!